DD, PCC, SBR, Mil-Spec. Van a mai napra egy pár rövidítés, de aggodalomra semmi ok, tisztázni fogjuk mindegyiket. Kezdjük is a DD-vel. DD. Mi jut erről az ember eszébe? Rossz nyomon vagy, hogyha az OnlyFans-ét diszkréten utáló kedvenc Instagram modelled melméretére gondolsz, mert nem arról van szó. Ez esetben a DD, a Daniel Defense rövidítése, ez pedig itt a Daniel Defense PCC. Egy pár szóban a Daniel Defense történetéről, aki esetleg nem hallott volna még a névről. A céget 2002-ben alapította egy Marty Daniel nevű úriember, aki eleinte hobbi projektként kezdte ezt az egészet, és handguardok, különböző rélek, szereléksínek gyártásával foglalkoztak. Majd viszonylag gyorsan, egy évvel utána 2003-ban jött el a nagy átütő siker, ugyanis megnyertek egy $20 millió SOCOM tendert, ahol a legendás M4A1 karabélyokra szállítottak be előagyakat és szereléksíneket. Innentől kezdve nyilvánvalóan belendült a dolog, és 2009-től már teljes saját fegyverpalettával rendelkeztek, aminek is a kezdetektől fogva a DD-M4 volt a flagship modellje. Ezt követően is folytatódtak az állami megrendelések és beszállítások, csak a mai napra már nem csak handguardokat és szereléksíneket szállítanak, hanem hideg kovácsolt vas csöveiket is, komplett handguardokat és teljes fegyvereket is. Természetesen emellett pedig a civil piacon is régóta jelen vannak. Most az a szó, hogy prémium, ez most már a mai napra talán még a korábban említett Instagram crashodnál is elhasználtabb, ugyanis a kapitalista piac minden területén hajlamosak most már mindenféle fostalicska termékre rásütni azt, hogy prémium, ma már minden prémium persze. Viszont szerintem a fegyveres közösségben nagyjából világszinten egyetemes egyetértés van azt illetően, hogy a Daniel Defense tényleg egy prémium gyártó, amit elsősorban nyilván az anyaghasználattal tud megindokolni. A Daniel Defense PCC-nek bár tök egyértelműen teljes mértékben civil piacra készült, azért nem rossz hallani, hogy a tok alsó, a tok felső része és a csöve is Mil-Spec, tehát a legszigorúbb hadi szabványoknak megfelelő minőségben készült. Rátérve a következő rövidítésünkre, a PCC-re. A PCC a Pistol Caliber Carbine, azaz pisztoly kaliberű karabély szavak rövidítése. És esetünkben nem is az a lényeg, vagy az a legfontosabb, hogy méretbeli vagy alakbeli hasonlóságok emlékeztetnek egy karabélyra, hanem az, hogy a Daniel Defense PCC egy az egyben AR-15 kezelőszervekkel lett ellátva. Ez azt jelenti, hogy a Daniel Defense PCC-en pontosan ugyanott helyezkednek el a kezelőszervek, mint bármelyik 223-as nagykaliberű AR-15 karabélyon, ami mondanom sem kell, hogy hatalmas plusz azoknak, akik már valamelyest tapasztaltak ezzel a platformmal, ugyanis egyből érvényesül minden ezzel kapcsolatos rögzült izommemória. Bebiztosítás, kibiztosítás, tárkivétel, minden pontosan ugyanúgy zajlik, mint az AR-15-ön. Mostanában egyre több helyen látom ezt a PCC jelzőt olyan fegyverekre is rásütve, ami nekem tradicionálisan az én fejemben sokkal inkább SMG vagy géppisztoly kategória alá tartozott, mint például a nemrég megjelent Springfield Kuna vagy a legendás HK MP5. Én azonban a saját fejemben ezt a PCC jelzőt leginkább pontosan ezzel a típusú AR platformú, AR kezelőszervekkel rendelkező műfajjal kötöm össze, és tulajdonképpen kicsit összemosódik a műfaj az SBR fogalmával is, ami a Short Barrel Rifle, azaz rövid csövű karabély rövidítése. Tudniillik 223-as vagy 556-os kalibernél az AR platform rövidebb csővel már nagy kompromisszumokat kell kössön, sokat csökken a teljesítmény és az energia, pedig ami nagy kár, mert egy kifejezetten menő műfaj az SBR, és pont ezért tetszik annyira ez a platform, mert tulajdonképpen egy rövid csövű AR karabét kapunk, csak pisztolykaliberben, úgyhogy mondhatjuk, hogy tulajdonképpen ez egy rövid csövű pisztolykaliberű karabély, tehát SBPCC. Nyilván egyébként ez csak az én agyszüleményem, és csak erre a modellre lenne egyébként is ráfűzhető, ugyanis a Daniel Defense PCC-ből két verzió van. Az egyik az előttem látható 8.3-as csövű verzió, a másik pedig a 16-os, úgyhogy 16-os csőhasználóan nem beszélünk rövid csőről, tehát legfeljebb erre lehetne rásütni. A fegyvert a Bastec.hu biztosította a forgatáshoz, akiknek nagyon hálás vagyok a megelőlegezett bizalomért. Nyilvánvalóan még eléggé gyerekcipőben jár a csatorna, ráadásul most volt egy kisebb kihagyás is, úgyhogy nagyra értékelem, hogy egy ilyen speckó cuccot kaptunk bemutatásra. Ráadásul lehetőséget biztosítottak arra, hogy extenzíven ki is próbáljam a fegyvert, és ne csak Wikipédiáról kelljen felolvasnom nektek, hanem alkothassak róla egy első kézből szerzett tapasztalatot és véleményt. Fontosnak tartom kiemelni, hogy semmilyen pénz nem cserélt itt gazdát, semmilyen kikötést nem kaptam arra vonatkozóan, hogy mit mondjak a fegyverről. Szerintem ez beszédes azt illetően, hogy van hitük benne, hogy erről nehéz lesz rosszat mondani. A fegyvert egyébként nagyjából ebben a konfigurációban kaptam meg, mindjárt végigmegyünk mindenen, ami rajta van, de alapvetően azok által a cuccok által, amit ráaggattak, tulajdonképpen a prémium PCC élményt tapasztalhattam meg. Továbbá azt is megengedték, hogy saját
konfigurációt is kilakítsunk rajta, és egy kicsit cserélgessük a dolgokat, úgyhogy kipróbáltuk kompenzátorral és egy másik fajta grippel, de szerintem gyakorlatilag bárhogy öltözteti fel az ember, ez a fegyver mindenképpen nagyon szexi lesz. Továbbá ezer hála a csatorna hivatalos lőszerszponzorának, az STV Scorpionak, akik biztosították a megfelelő mennyiségű lőszert ehhez a forgatáshoz és teszteléshez. A forgatás majdnem egészében 124 graines FMJ lőszert használtunk, és kipróbáltuk subsonic lőszerrel is. Majd megnézzük azt is, hogy milyen a kettő közötti hangkülönbség. Akit neten fenyegetne a fegyver vagy a lőszer vásárlásának opciója vagy lehetősége, az maradjon a videó végéig, ugyanis beszélünk a lőszer elérhetőségéről, és a Bastekes srácok is egy elég király ajánlattal készültek nektek. Beszéljünk akkor a fegyver konkrét részeiről. Kezdjük hátulról. Ez ugyebár a jellegzetes Daniel Defense trademarkolt kinézetű váltámasz, amiről egyébként különösebben sokat nem tudok mondani. Korábban én már nézegettem interneten, és megmondom őszintén, képekből, meg videókból esztétikai szempontból nem annyira tetszett, viszont ér az embernek meggondolni magát, onnantól kezdve, hogy élőbe is kézbe vehettem, valahogy hozzám nőtt a kinézet is. Nekem nagyjából minden pozícióban kényelmes, akár kicsit feljebb tartom, akár lejjebb. Ráadásul ez a hátsó rész cserélhető, aki jobban szereti a laposabb profilt, az is talál hozzá, aki pedig a OG HK416-ra emlékeztető kicsit lekerekítettebb formát, amivel lehet görgetni a vállon, azt is tud választani hozzá. Amit még a váltámasszal együtt említenék, az a stockban lévő buffer csőben elhelyezkedő hidraulikus buffer, mely tulajdonképpen nem egy világújdonság, az BNT APC9-ben is egy ilyen található, de a Daniel Defense-nél úgy döntöttek, hogy ezzel tompítják a zár hátramozgó erejét, ami egy meglehetősen kellemes, lapos és kevés csőbillenéssel járó visszarugás impulzus nyújt. Következőként pedig a jellegzetes Daniel Defense felhúzókar. Én pont nemrég rendeltem egy AR-15-höz tartozó Daniel Defense felhúzókart a saját puskámra. Teljesen meg vagyok vele elégedve, igazából nem akar feltűnősködni, dizájn szempontjából semmi extra, viszont kétoldalas és teljesen jól működik. Amit még fontos megemlíteni, hogy a PCC felhúzókara nem kompatibilis az AR-15 felhúzókarral, a tok méretéből, az AR típusából és a működési elvből fakadóan a hosszúságuk meg a kapcsolódási pontjuk se egyezik, úgyhogy a kettő nem kompatibilis. A markolat nem az, amitől szerintem instant hátas doboz ember, de semmi baj nincs is vele. Egy gumírozott textúrája van, segít a csúszásban, egyébként kellemes fogású, és szerintem kifejezetten ízléses a zajára odaillesztett kis DD logó. Tovább a fegyver egyik legfontosabb részére, a tok alsó részre, mely megfelelve a korábban említett mil-spec szabványoknak 70-75 T6 alumíniumból készült, és egy eloxálás nevű felületkezelést kapott, amely egy könnyű, de nagyon ellenálló anyagot eredményez. Ami egy óriási piros pont szerintem a Daniel Defense-nek, hogy teljes mértékben ambira, azaz kétkezesre csinálták az egész fegyvert, úgyhogy a kezelőszervek, a tűzváltó, a tárkioldó és a zárakasztó is teljesen kétoldalas. Igaz, hogy véleményem szerint a balkezesek a mai napig csak megjátsszák ezt, hogy egy kicsit kitűnjenek a tömegből, és valóban tökéletesen tudják használni a jobb kezüket, de lényeg, hogy a Daniel Defense gondolt rátok is. Nekem mindössze egy aprócska problémám volt ezzel, hogy mikor legelőször kézbe vettem és elkezdtem használni, és csak szárazon gyakorolni a tűzváltást, azt vettem észre, hogy ugye jobbkezes vagyok, a jobb hüvelykujjammal húzom a tűzváltókart, hogyha nem mozdítom el a jobb hüvelykujjamat, vagy nem emelem meg ezzel a mozdulattal, akkor hajlamos beleakadni. Egyébként hozzáteszem, hogy nagyjából ezt a mozdulatot rögzítettem az izommemóriámba az eddigi AR-15-ös lövészetem során, és miután egy picit használtam, már elkezdett nekiállni. Szóval egy kis gyakorlás kérdése, nem túl nagy probléma, csak gondoltam említésre méltó. A Daniel Defense-nél úgy döntöttek, hogy ez esetben nincsen szükség semmilyen fancy késleltetőrendszerre, gázrendszerre, vagy bármi különösebb bonyolításra, ami több alkatrészt és potenciálisan hibákat eredményezhetne, hanem a jó öreg, klasszikus, bevált és megbízható szabad tömegzáras rendszer mellett döntöttek, ami azt jelenti, hogy a zárat teljes mértékben csak a lövés által keletkezett robbanás és abból ható erő mozgatja hátra. A zárnak nyilván ezáltal van egy súlya, mert ez a súly áll ellen a hátramozgásnak, és ezzel párhuzamosan érkezik bele a hidraulikus bufferbe. Szerintem teljesen logikus döntés volt, tekintve, hogy a bufferrel együtt láthatóan nagyon kell a visszarúgás érzet, ezért fölösleges lett volna bármilyen bonyolultabb rendszer mellett dönteni, a kettő jól kiegészíti egymást, és szerintem teljesen jól működik. A hidraulikus buffer és a teljesen ambi kezelőszervek mellett szerintem a másik nagyon zseniális húzás, vagy talán az egyik legzseniálisabb húzás a Daniel Defense PCC esetében, az, hogy a legtöbb hasonló AR platformú PCC-kkel ellentétben, melyek Glock tárakat használnak, a Daniel Defense CZ Evo Scorpio tárakból adogat, ami szerintem 3 okból volt kifejezetten jó döntés. Az egyik, hogy esztétikusabb,
A másik, hogy mivel eredendően géppisztolytárról van szó, az adogatás is megbízhatóbb, és talán a legfontosabb, nem tudom, próbáltatok-e már egymás után több 30-as vagy 32-es Glock-tárat megtölteni, de nem egy nagy buli. Ez viszont géppisztolytár lévén szépen fölülről kétsorosan pillanatok alatt be lehet tárazni. Tovább menve az előagyra, igazából a Daniel Defense történetéből adódóan nem hiszem, hogy túl sok aggodalom kellene, hogy érjen bárkit ennek a minőségét illetően, erről híresek. Az előagy ugyanúgy mil-spec szabványoknak megfelelő, ugyanabból az anyagból készült, mint a tokalsó rész, és láthatjuk a Daniel Defense-re jellemző 4 pontos lock-up rögzítést. Magán az előagyon M-lock rögzítési lehetőség van, több ponton látunk QD csatlakozási pontot, hogyha szíjat szeretnénk rá rögzíteni, és igazság szerint tekintve, hogy ez egy 8,3 colos cső, maga a handguard is nyilván viszonylag rövid, viszont tekintve, hogy sportfegyverről van szó, nyilván erre meg civil fegyverről senki nem fog erre lézert, meg egyebeket dobálni, szerintem egy lámpán kívül már bármi más erre pluszban indokolatlan, úgyhogy az M-lock rögzítési lehetőségek helye is szerintem bőven elegendő még a rövid csőverziójú PCC-nél is. A handguard alatt húzódik meg a fegyvernek egy másik nagyon fontos része, természetesen maga a cső, amely egy 8,3 colos, 1/10-es húzagemelkedésű, hideg kovácsolt vas, azaz Cold Hammer Forged cső. Ezt az eljárást egyébként Európában már régebb óta alkalmazzák, az amerikaiak nemrég felfedezték magukat, és azóta rájöttek, hogy ez a tuti. Egyébként valóban nem vagyok szakértője a gyártási folyamatnak, de ez az egyik legmegbízhatóbb és legtartósabb csőgyártási eljárás. Úgyhogy az összes többi Daniel Defense fegyverrel egyetemben a PCC mellett is ennél döntöttek. 3 dolgot direkt a végére hagytam a felsorolásnak, ugyanis a hangtompító, az optika és a sütés nem gyári, így külön témát érdemelnek. Fegyverre a srácoktól kaptunk egy FBT 3D nyomtatott titánium hangtompítót, ami amellett, hogy egész egyszerűen botrányosan jól néz ki, főleg ezzel a fegyverrel kombinációban. Tulajdonképpen nagyon jól működött, én azt vettem észre, hogy korábbi hangtompítókhoz képest, amit használtam, korábban kihűlt, nyilvánvalóan felmelegszik, ez elkerülhetetlen, viszont Subsonic és Supersonic lőszereknél is kifejezetten kellemes volt a hang, Subsonicnál egyenesen hallásbiztos, még fülvédő nélkül is. Főben járó bűn lenne nem megmutatni, hogy szuperál a hangtompítóval és milyen a hangja, úgyhogy most megnézzük. 3 Supersonic alatt 3 Subsonic alatt 3 Super, majd megint 3 Super, megnézzük fémcélra és papírra, hogy hallunk-e bármi különbséget, meg úgy általában hogy szól a DD-PCC hangtompítóval. Három Super. Szerintem jól lehetett hallani egyébként a hangkülönbséget a Subsonic meg a Supersonic között. Nekem az a benyomásom az eddigi használat alapján, hogy egyébként minimálisan, de a hátrugás érzetet és a csőbillenést is mintha egy picikét mitigálná. A jó ízlés és a becsület azonban ezzel a összefüggésben az diktálja, hogy egy dolgot azért megemlítsünk, tekintve, hogy a hangtompító nem flow-through, ezért maximalizálja a decibel csökkentést, ami kihozható a 9 mm-es hangjának a lefaragásából. Viszont tény, hogy a szabad tömegzáras rendszer és a nem flow-through típusú hangtompító kombinációja egy meglehetősen gázos lövészeti élményt eredményez. Itt a szó szerinti értelmében, nem átvitt értelemben, de igen, szóval valamelyest az arcomon is érzem egy picikét, nyilván az orromban is csíp valamennyire. Nem tudom, hogy a többség innen a kivetőnyílásból vagy a felhúzókar irányából jön-e hátra. Az igazság az, hogy ez egy felhasználói preferencia, ezzel számolni kell, hogyha nem flow-through a hangtompító, de lehet, hogy flow-through-val is azért egy bizonyos mennyiségű gáz hátra jön. Az ember maga döntheti el, hogy ez az apró hátrány megéri-e az előnyt, amit egyébként nyújt a hangtompító mind a lövészeti élményben is, és pontosságban ezáltal, hogy egy picit érződik. Illetve a saját magunk és mások hallásának védelme az egy szép dolog, el nem égett lőporgázokat beinhalálni, meg egy másik. Mindenki el tudja dönteni magának. Optikának egy HS507 Comp Holosun Red Dotot dobtak rá nekem. 8 fajta reticle van rajta, semmi bajom nem volt vele, szép nagy ablaka van, erős fényben is jól lehetett látni, jól passzol a fegyverhez. A fegyver sütését illetően nem tudok nyilatkozni a gyári sütésről, csak található róla számos vélemény online. Én egy Timney sportsütéssel kaptam, ez egy single stage tipre körülbelül
2-3 font között lehet, úgyhogy aki szeret gyorsan darálni, az egy hasonló sütés biztosan támogatni fogja. Megmutatom itt röviden nagyjából az elhúzó erőt, és hogy honnan jön a reset, de alapvetően nagyon finom. És már is visszatért. Szinte egyből visszakattan, mivel single stage, ezért nincsen semmi take-up, szinte azonnal elsül, kb. 2-3 fontos húzás után, és már vissza is ment. Mi tehát az összbenyomásom a fegyverről? Kezdjük ott, hogy ti magatok is megtudhatjátok, ugyanis a fegyver kapható Magyarországon, ajánlom lecsekkolni a bastec.hu oldalát. Ráadásul, aki most meggyőzte magát, hogy kell neki egy ilyen, hogyha a Budapest Ballisticsre hivatkoztok, akkor a fegyver mellé kaptok egy Holosan Aero RD2 optikát is a fegyverre ajándékba, úgyhogy ne felejtsetek el megemlíteni. Az apró problémák, mint amilyen a hátrajövő gáz a hangtompító használata esetén, vagy a tűzváltókarral kapcsolatos személyes kis problémám mellett, az ismerős AR-15 ergonómia, a kiváló minőségű alapanyagok, a full ambi kezelőszervek, a hideg kovácsoltvas cső, a CZ tárakból történő adogatás szerintem mind-mind olyan tényezők, amik miatt ebben a kategóriában ennél jelen pillanatban lehet, hogy nem is létezik jobb. A kellemes súly, a free floating handguard és hidraulikus buffer miatt konkrétan gyerekjáték lőni vele, akár pontosságra menjünk, akár gyorsaságra. Egy jól belőtt irányzékkal ez nem csak élménylövészetre, de versenyzésre is csúcseszköz. Megkockáztatom, hogy az a kategória, ahol bőven előnyt szerzel azáltal, hogy milyen minőségű a fegyvered. Nem lesz önmagában jobb lövész attól, hogy ilyet használsz, de ha ilyet használsz, jobban fogsz lőni. Már ha ennek van bármi értelme. A csatornát támogató STV Scorpio lőszerrel is kifejezetten jó tapasztalataink voltak végig, nagyszerűen működött, és azt gondolom, hogy itthoni körülmények között, itthoni piaci körülmények között egy kifejezetten korrekt, sőt több mint korrekt árértékarányú lőszerről van szó, úgyhogy nézzétek meg a Zensport honlapját, náluk kapható a lőszer. Zárjuk egy pár kérdéssel. Szükséged van-e közel 1 millió forintos PCC-re ahhoz, hogy élvezetesen lőj, netán versenyeken eredményes legyél? Nem. Vannak-e a piacon alternatívaként ehhez hasonlító, lényegesen alacsonyabb árkategóriába eső, szintén jól használható PCC-k? Vannak. Hogyha sikerül magad meggyőzni, és veszel magadnak egy Daniel Defense PCC-t, vajon imádni fogod, és vajon elégedett leszel vele? Azt tudjuk.